Csak józan, ez itt a Sunshine FM, és egy olyan igazán különleges és exkluzív interjúval és vendéggel megyünk tovább, akire azt kell, hogy mondjam, és őszintén így mindannyiunk nevében elmondom, hogy nagyon-nagyon régóta vártunk már erre a pillanatra. Ne húzzam tovább nyilván a hallgatókat azzal, és ne csigázzam, hogy ki az, aki itt van ma velünk. Ő nem más, mint Cserényi Gyula, a magyar kutató, űrhajós, tartalékos kutató űrhajós, amit én nem szeretek hozzátenni, mert mármint a tartalékos szó, de hát nyilván tudom, hogy ez a hivatalos titulusod. Nagyon-nagyon köszöntünk itt téged, Gyula, nagyon köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Ott tartottunk az előző találkozásnál, hogy túl voltatok a kiképzésen, és arról még meséltetek, a küldetés pedig még csak közeledett, meg volt az első májusi dátum, amire készültetek és bevonultatok karanténba. Egyáltalán te bevonultál akkor Tiborral májusban a karanténba? Üdvözlöm én is a hallgatókat. Nagyon sok mindent telt el azóta, hogy utoljára itt voltunk, és nagyon jó újra Nyíregyházán lenni. Köszönöm ezt a szívélyes fogadtatást. Igen, az utolsó kérdésre a válasz, hogy igen, bevonultam a karanténba. Igen, tartalékos kutató űrhajós a hivatalos tisztségem, bár igazából ugye, tehát most már ugye kiképzett űrhajós vagyok, de nem repültem, tehát a Tibi a repült űrhajós, én pedig a kiképzett űrhajós. Így nagyjából ez a felosztás most közöttünk, és ez így tök jó. Ugyanúgy együtt mozogtatok, együtt keltetek, együtt feküdtetek, és együtt vártátok akkor végig ezt a tologatós időszakot, mert hogy így fogalmazzuk ezt. Többé-kevésbé igen, nem teljesen. A karanténban ők úgynevezett A-csoportos karanténosok voltak, ők, akik szigorúan ugye a felbocsátáshoz kötöttek, hiszen ők a csapat, az a legénység, aki ugye felbocsátásra kerül, és nekik volt egy szűk, néhány főből álló kiszolgáló személyzetük, akik a napjukat intézte, akik segítették őket az utolsó képzési elemekbe, stb. Mi kvázi úgynevezett B-csoportos karanténosok voltunk, egyébként csak a Hunartól volt ez a 3 ember a B-csoportban delegálva. Ez azt jelentette, hogy ugyanazokat a karantén feltételeket tartottuk, ugyanaz a táplálkozás, ugyanannyira vagyunk bezárva, mint ők. Csak mi nem kaptunk látogatókat, mi tényleg teljesen el voltunk szeparálva a külvilágtól, mert hiszen nekünk azért nem kellett látogató, mint minden más kiszolgáló személyzetnek nem volt látogatója, mert mi nem utazunk ugye az űrbe. Ugyanúgy be voltunk zárva, ugyanúgy csak azzal a néhány fővel tartottuk a kapcsolatot, annyi különbséggel, hogy én találkozhattam Tibivel, közvetlen közelébe mehettem, maszkban, de kvázi megérinthettem, ugye ez volt a mi két csoportunk közötti szabály vagy interakciónak a feltétele, hogy én oda mehetek közvetlen közelébe, de csak maszkban lehetek ott mellette. A te családod, ők kiutaztak? Kint voltak külföldön? Kint tartózkodtak bármennyit? Ti mennyit tudtatok találkozni, vagy egyáltalán ők mennyire tudtak az aktív része lenni ennek? Azért nagyon hosszú időszakról beszélünk. Nem az volt, hogy apu elmegy egy hétre külföldre dolgozni, és akkor majd jön haza, és tök jó, csak ennyit kell kibírni. Azért egy hosszas, tartós időszakról beszélünk, és pláne gyerekekről. Ők nyilván azért teljesen másként értelmezik. Nekik azért talán lehet, hogy nehezebb is elmondani azt, hogy mi zajlik tulajdonképpen a háttérben. Mennyit tudtak ők felfogni ebből az egészből igazából, mennyire tudtátok őket bevonni ebbe a dologba, és mennyire voltak egyáltalán a részese ennek a hosszú időszaknak? Az ő korosztályukkal még az a helyzet, hogy a súlyát azt nem annyira észlelik ennek az egésznek. Nem azt mondom, hogy nem fogják fel, mert az nem szép dolog, de nem észlelik azt, hogy most éppen mi történik körülöttük. Nagyon szerencsés voltam, mert az első 4-5 hónapban kint tartózkodtak velem Amerikába, és így amikor hiába volt NASA képzésem, Axiom képzésem, SpaceX képzésem, mégis az este haza tudtam menni hozzájuk, és ez egyébként nagyon jó volt. De azért mi is figyeltük, hogy ez milyen hatással van a gyerekeinkre, és mire van nekik szükségük, és nem nekem, és emiatt döntöttünk úgy december környékén, hogy ők mégis inkább akkor hazaköltöznek, és én már úgy jövök vissza a decemberi szünetből, hogy ők itthon maradnak Magyarországon, és nyilván akkor jön az iskola, vagy az óvoda, bölcsöde, és visszarázódnak a hétköznapi életbe, hiszen szociálisan elképesztően pont abban a korban voltak, amikor elképesztően nagy szükségük van arra, hogy minél több szociális interakciójuk legyen, és azt láttuk, hogy ezt Amerikában akármennyire igyekszünk, nem tudtuk nekik úgy megadni. Nyilván ennek vannak financiális és egyéb keretei, persze, illetve önmagában az, hogy én azért egy eléggé elfoglalt helyzetben voltam, nem tudtuk azt a feltételrendszert megteremteni, amivel mi jól éreztük volna magunkat, hogy nekik jó. Félig szerencsés helyzetben voltam azáltal, hogy én voltam a tartalékos, hogy nekem
egy-egy képzéssel kevesebben volt, mint a Tibinek, ugye amiben különbözött ugye a képzési programunk, és ezáltal voltak olyan hetek, illetve voltak olyan képzési elemek, amikor nekem például le kellett jönnöm Németországba egy hetes képzésre, utána volt egy szabad hét a képzési programomban, akkor meg tudtam tenni azt, hogy azt a hetet azt itthon töltöm a családommal. Utána már nem mentek ki hozzád, tehát amikor ők már hazaköltöztek, igaz? Hát ez egy érdekes történet, volt olyan opció, hogy kijönnek, hiszen azért a Tibivel együtt éltünk, hiába külön lakásba, de közvetlen szomszédok voltunk. Tényleg olyan volt, hogy koppantott egyet az ajtón, bejött, hogy akkor szevasztok gyerekek, hogy vagytok? Hello, szomszéd van, kölcsön egy körülbelül kiló sód, vagy nem tudom, tudod, amikor a szomszédhoz átkopogsz. Én ahhoz tudnám hasonlítani, mint a jó barátokba, tudod, hogy egyszer csak bejönnek. A Tibi az, hogy ő a gyerekeimre vigyázott, vagy megfürdette őket, mert nyilván a két gyerek le se szállt a Tibiről, hogy amikor átjött. A kislányom volt nagyon aranyos, mert ő szégyellős az új embereknél, a Tibinél is nagyon szégyellős volt, tehát így oda sétált hozzá, lefele nézve, és csak ott állt mellette, és akkor a Tibi felvette az ölébe, és akkor másfél órán keresztül az ölében ült, és ebből kifolyólag gondolkoztunk rajta, hogy kijöjjenek, de az a helyzet, hogy jól is döntöttünk, hogy egy ilyen hosszú karantén alatt például nem lett volna optimális a családnak. Volt arra forgatókönyv, vagy egyáltalán opció volt-e például az, hogy minden körülmény adott, minden feltétel, a csillagok úgy állnak, fönt az ISS-nél lent, tényleg minden, ami miatt tolódott, aztán végül tényleg megjavult, és azt mondják, hogy mehetünk gyerekek, mindenki egészségügyi állapota is rendben van, tényleg minden adott, viszont Tibinél valami bármilyen gigszer, betegség, vagy bármi olyan dolog adódik, ami miatt ő az egyetlen ember, az egyetlen pont, az egyetlen láncszem az egész sztoriban, aki miatt ez tolódik. Ebben az esetben az egész misszió újra tolódott volna, már mint a felbocsátás időpontja, vagy azt mondják, hogy minden adott, mindenki egészséges, minden rendben, és jön a tartalékos, azaz jöttél volna te. A régebbi időben így voltak a tartalékosok, a SpaceX és ezeknél a küldetéseknél nem így van. Tehát nálunk az volt kimondva, hogy a felbocsátás kiírt napjához képest 2 hónappal előtte van az utolsó csere időpontja, mert ez az időszak az, ami ahhoz kellene, hogy engem teljesen befejezzék az én képzésemet. Tehát ebben nagyon különbözünk a régebbi időkhöz képest, hogy most nem az van, hogy most akkor nem a Tibi megy, hanem a Gyula, hanem mi tudtuk azt, hogy eddig volt kvázi az az időszak, ameddig lehetett volna cserélni, de hát azt is tudtuk, hogy erre a cserére nagyon kicsi az esély, és hát nem is nagyon szerettük volna egyikünk sem. Te sem szeretted volna? Most nem. Őszintén, tudom, hogy nagyon sokan megkérdezték ezt tőled, hogy benned van, elvégezted, túl vagy ugyanazokon effektíve, mondtad, hogy egy-két különbséggel, amivel Tibi tudod, hogy meg tudnád csinálni, mert nyilván meg tudnád csinálni, és tényleg őszintén soha nem gondoltál arra, hogy megcsinálnád és menni. Amikor kiválasztottak erre a történetre, természetesen szerettem volna én lenni az, aki repül. De, és ez nyilván egy második helyezett, ennek megvan a maga érzésvilága, ami velem történt. De ezt a helyre raktad, az érzésvilágot? Én azt gondolom, hogy sikerült elég jól lematekozni magamban, és azt gondolom, hogy ott már nem. Tehát én már nem szerettem volna. Én azt vallom, hogy persze nagyon jó lett volna repülni, és ha az Isten is úgy akarja, vagy ha Magyarország úgy akarja, akkor fogok én még repülni. De ez már a Tibi története volt. És én nem akartam volna elvenni ezt a történetet. Ha történt volna valami olyan, ami miatt muszáj lett volna, akkor természetesen vállalom a felelősséget, és erre vállalkoztam, és akármilyen nehéz elviszem. Ha adódik egy alkalom, akkor szeretnék egy saját történetet. Gyújtsunk el arra a napra, azt gondolom, amikor talán a tényleges indulásnál járunk, hogy tudom, még benne volt a tankolás után is, és bármikor a lehetőség, hogy valami történik, de ott már azt gondolom, hogy azért nagyon sokan, legalábbis mi innen biztosan azt gondoltuk, hogy na most már tuti mennek és indulnak. Hogyan élted meg azt a napot, azokat az órákat, és emlékszel arra, hogy Tibivel, amikor elköszöntetek és elbúcsúztatok, akkor hogyan búcsúztatok el, és mi volt ez az utolsó mondat, tanács? Egyáltalán volt-e ilyen, hogy tanács, és mit mondtál neki? Talán a felbocsátás előtt 2 nappal szóltak nekünk, hogy akkor most talán megyünk ezen a napon. De volt már előtte ilyen, annyiszor nem vettétek komolyan. De ott nagyon gyanús volt, hogy megyünk, de már annyiszor mondtuk, hogy mindjárt megyünk. Igen. Tehát arra emlékszem, hogy szólt a doki, az egyik flight surgeon, hogy
még egy vizsgálatra el kéne szaladnom hozzá. Ugye sleep shiftingben voltunk, tehát el volt tolva az alvásunk, nekünk is ugyanúgy, ahogy a Tibiéknek. Ők ugye este 8-as keléssel vagy indulással számoltak nekik, tehát ő már délelőtt 10-kor le kellett feküdni, vagy 9-kor le kellett feküdni, aludni. Nekem is, mert én is ezen a ritmusban voltam, de még felmentem a dokihoz, hogy akkor ezt a vizsgálatot elvégezze, és úgy mondta, hogy ja, hát amikor a Tibinek is el kéne végezni, akkor bekoppogok hozzá. És Tibi már aludt egyébként, de én meg írtam neki, hogy akkor fussunk már össze, fossunk már össze, hogy akkor azért elbúcsúznék, de már aludt. És így felköltötték, és akkor megcsináltuk a vizsgálatot. Aztán én azt gondolom, hogy az elmúlt évek munkássága miatt már nem tartunk ott, hogy most akkor itt nagy szavakat, nagy idézeteket soroljak neki. Kezet fogtunk, pacsisztunk, egy nagy ölelés, és ez szerintem elmond minden. Az, amit ő most véghez vitt, az tényleg mindkettőnknek az álma. Tehát ezt erre jelentkeztünk mind a ketten, végigmentünk számtalan szűrőn mind a ketten, megszenvedtük egyébként mind a ketten a magunk módján. Nekem a feleségem és a gyermekeim is óriási áldozatot hoztak ezért a karrierútért, amit én most csinálok, amiért itt is megköszönöm nekik, mert ez szerintem nélkülük nem sikerült volna. Tehát ezt mindketten tudjuk. És az, hogy ez most neki sikerült, az viszont tényleg a mindkettőnk munkájának a gyümölcse. Ez mind benne volt abban az egy ölelésben, amit adtunk egymásnak. Szerintem ez bőven elég, nekünk ehhez nem kellenek sok szavak. Nem akarom nyilván a családot sokáig firtatni, mondtad, hogy nagyon köszönöd, és tényleg a támogatás. Első perctől megkaptad az igent? Úgy néz ki a sztori, hogy egy rádióban hallottam, hogy van a Hunor program, de már ugye január 31 volt a jelentkezési határidő, és ez január 10-e környékén. Tehát ez már kvázi a rádióban az utolsó felhívás volt, amit én meghallottam. Előtte már volt az Európai űrügynökségnek egy űrhajós jelentkezés, amire nem jelentkeztem, gondolkoztam rajta, de úgy voltam vele, hogy minek úgyse sikerül. És amikor meghallottam a Hunor programot, akkor mondtam, hogy hát ezt most muszáj megpróbálnom, mert annyira bántam, mert hallottam, hogy most már beadták az európait, lezárták, már nem lehet, már most ezen a lépcsőn tartanak. Tehát, hogy hallottuk, hogy valami történik, és sajnáltam, hogy csak meg kellett volna ezt próbálni. Úgyhogy én ezt eldöntöttem hazafele menet, Budapestről ingáztam 60-ba, hogy akkor erre jelentkezni kéne. És nálunk Budapesten egy kis lakásban laktunk, egy fiamat altattuk a belső szobába, és így mondtam a feleségemnek, hogy majd ha végeztünk, akkor beszélnünk kellene. Wow, sose jelent jót. Nem, ez most már így utólag tudom, hogy ez nem volt a legjobb az álmos könyv szerint. És hát ugye nyilván miután elaludt a fiam, egy régebbi ilyen polgári lakás, nem lehet rendesen zárni az ajtókat, 2 ajtó van behajtva, de kimentünk a konyhába, és akkor csutyorogtunk, és akkor így tiszta ideg volt a feleségem, mondtam neki, hogy akkor én arra gondoltam, hogy jelentkeznék űrhajósnak, amire hát szerintem úgy reagált, mint minden feleség reagált volna, hogy ha valaki nagyon utána keres, akkor megtalálja a cikkekbe, hogy mit mondtam erre. Most már tudom, hogy nem szabad ezt kimondani, mert akkor erről kijönnek a cikkek. Aha, sejtem. De a lényeg, hogy először nem tetszését fejezte ki, és ezt ennyibe is hagytuk, és egy fél óra múlva odajött hozzám, hogy jelentkezz, mert ez szuper, és ez te vagy. Tehát akkor az első zuhany, de aztán utána. Igen, tehát hogy én ebben, és ez óriási nagyság szerintem, az, hogy és valószínűleg egyébként az első reakció az annak szólt, hogy beszélnünk kell. Tehát a tálalás módja nem volt a legoptimálisabb. Hát ezzel kezdeni, hogy beszélnünk kell, ez sose jelent jót. Igen, ezt most ezt megtanultad egy életben. Ezt megtanultam, úgyhogy sose kezdünk így egy párbeszédet. Igen. De igen, tehát hogy inkább ennek szólt valószínűleg, de onnantól kezdve maximálisan támogatja, és azt gondolom, ugye nekünk a második gyermekünk a programnak az első kiképzési napján született meg. Wow. Tehát én azt gondolom, hogy az elhivatottság, amivel ebben a programban ő is benne van, az példaértékű, mert ha csak azt nézzük, hogy az elmúlt hónapokban egyedül nevelte a 2 gyerekünket, az óriási dolog, és nagyon büszke vagyok erre, hogy ilyen támogatásom van. Elindultak. Ott azért így mi is néztük nagyon sokáig, hogy ők mennek, aztán egyszer csak már nem láttuk, és ugye hát több mint 24 óráról beszélünk. Mivel telt a ti több mint 24 órátok? Mi az, amit neked akkor gyorsan csinálnod kellett?
földi kisegítés, vagy nem tudom ti, hogy kiszolgálás, bocsánat, hogy hívják ezt űrhajósok, és minek nevezik ezt űrhajósok, amikor elindul a hagyományos repülés, és tudjuk, mi történik ott lent. Na de nálatok mi történt ott lent, és te mit csináltál abban az időben? Az a helyzet, hogy az időszak az, amikor semmit nem tudunk csinálni. Olyankor a SpaceX Mission Control Centerében van kvázi a kormány, és tehát nem Houstonban, nem a KSC-ben, nem az Axiom Space-nél, hanem 100%-ig ugye Hawthorne-ban, Kaliforniában van a vezérlés. És itt ugye az történik, hogy mi 35 napot voltunk bezárva ugye összesen, vagy hát 32 plusz 3 előtte a karanténban, úgyhogy este 8-kor indultunk el ugye az előtte való nap, az felbocsátás az megtörtént, és utána ott voltunk, hogy akkor most mit csináljunk. Igen. Mert elvileg reggel 10-kor le kéne feküdnünk aludni, de hát most ki akar lefeküdni, aludni, végre ki vagyunk szabadulva, úgyhogy kiszabadultunk, és az egyetlen napunkat Floridában töltöttük szabadságban, ami annyit jelentett, hogy elmentünk egy ilyen nemzeti parkba megnézni néhány lamantint, és utána, de nem akartunk visszaállni, és ez fontos egyébként, nem akartunk visszaállni floridai idő szerintre, vagy Houstoni idő szerintre, mert másnap viszont tudtuk, hogy a dokkolás után megyünk Houstonba, és onnantól indul Greenwichi idő szerint, tehát egy teljesen más időzóna szerint az életünk, úgyhogy itt az volt, hogy töltöttünk egy néhány órát tényleg kvázi pihenéssel, amire szerintem elképesztően nagy szükségünk volt feldolgozni az elmúlt több mint egy hónap karantént, illetve hát azért az számomra egy elképesztően nagy dolog volt, hogy ez elindult. Megkönnyebbülés is. Megkönnyebbülés, siker, végre elindult, azért már egy nagyon hosszú várakozás volt. Akkor már közel egy éve voltunk Amerikába, tehát ez egy azt gondolom, hogy kellett egy pillanatnyi csend. És nem is, tehát hogy ezt ne úgy képzeljék el a hallgatók, hogy akkor mi most elmentünk ott bulizni, és akármi, hanem tényleg csak egy csendes 2 órát töltöttünk kvázi nyugalomban, a szabadban. Kiszabadulva, igen, a karanténból. És utána visszatértünk a valóságba, átálltunk akkor Greenwichi idő szerintre, tehát ott már úgy feküdtünk le, céltudatosan előre, hogy a következő napokat már 100%-os erőbedobással tudjuk teljesíteni. Másnap megnéztük a dokkolást, és utána 2 órán belül repülőgépen voltam, és már mentem Houstonba. A másik oldal az, hogy utána jött a 2 hét küldetés. Na, a 2 hét küldetés, mi az, amit csináltál a 2 hét küldetésben? Azt tudjuk, hogy fönt mi volt Tibi dolga, de ugye hát ezt te lentről támogattátok. Hogyan kell elképzelni magát a támogatást? A küldetés alatt először is akkor milyen aktorok vannak, tehát milyen szereplők vannak ebben a küldetésben. Ugye van a nemzetközi űrállomáson akkor a személyzet, az űrhajósok nemzetközi űrállomás, van a Houstoni Mission Control Center a NASA-nak, van a Huntsville-ben van egy Payload Control Center, ott kifejezetten olyan expertek ülnek, akik a kísérletek végrehajtását támogatják. Nyilván vannak az egyes űrügynökségeknek, mint az Európai űrügynökségnek, vagy a Japán űrügynökségnek, illetve Moszkvában az orosz űrügynökségnek ugye a központjai, és a mi részünkről, ugye mint egy axiomos küldetés volt, az Axiomnak egy Mission Control Center, ami kifejezetten ezért a küldetésért felel, és Budapesten a Hunor programnak van egy Payload Support Centere, ami kifejezetten azért alakult, hogy onnan a mi kutatásfejlesztési kollégáink, és azok a kutatók, akik a kísérleteket benyújtották, online, élőbe tudják figyelni a kísérletek végrehajtását. Tibinek a napja az úgy nézett ki, hogy volt reggel egy meetingje, ami elindította a munkanapját, és a munkanap végén volt egy lezáró meeting, ami pedig lezárta a munkanapot, és nyilván ezen kívül ugye volt a tisztálkodási idő, vacsoraidő, alvásidő. A reggeli meeting az Houston idő szerint 2:30 volt. Hihetetlen. Tehát, hogy mi a karanténtól kezdve 50 napon keresztül éltünk teljesen más időzónába. Konkrétan az évnek egy jelentős részét én az éjszakában töltöttem, és tudjuk, hogy hány ember van, aki egyébként így éli az életét, tehát ez nem egy óriási dolog, de számomra egy nagyon érdekes tapasztalat volt így eltolva élni az életemben. Tehát reggel 2:30 bent voltam már az Axiom Space-ben,
és ott a reggeli meetinget végighallgattam, és onnantól kezdve, ugye, ahogy a Tibinek láttuk, hogy be van osztva a napja, azokat a kísérleteket, amiket láttunk, azokat figyeltük, közvetlen kapcsolattal, tudtunk beszélni az Axiomon keresztül információt átadni a Tibinek, tudtunk Budapestről információt átadni az Axiomon keresztül a Tibinek, készítettünk olyan dokumentumokat rendszeresen, amiből a Tibi megtudta azt a státuszt, hogy most akkor éppen hogy állunk és mint állunk a kísérletekkel, és amikor át kellett priorizálni, mert például meghosszabbodott a küldetés, de ugye volt arról szó, hogy lehet, hogy rövidülni fog. Tehát akkor is priorizálni, hogy akkor melyik kísérletet végezzük el kevesebbszer, vagy hogy csináljuk, vagy mint csináljunk, vagy látjuk azt, hogy például ez most hosszabb idő volt megcsinálni először, akkor a következőt hosszabb időre kéne tervezni. De az ez egy folyamatos újratervezés. Ez egy állandó tervezés, tehát amikor Tibinek vége lett a napjának, akkor utána mi még azzal foglalkoztunk, hogy ezeket az újratervezéseket végrehajtsuk, és utána nyilván kezdődött újra a következő nap. Tehát ez egy folyamatos, úgy tudtuk támogatni, hogy amit csak tudunk, a keze alá dolgozunk, a procedure-öket, tehát ezeket az utasításokat, amik szerint ő végrehajtja a kísérleteit, azokat frissítettük, tettünk bele plusz információt, vannak különböző felületek, ahol neki lehetett ilyen jegyzeteket küldeni, hogy akkor ezt figyelj, ezt úgy csinált, hogy ezekkel támogattuk, adtunk neki tippeket. Tehát ez egy folyamatos iteratív munka volt, hogy ő ezeket a lehető leggyorsabb értse tudja. Én azzal tudtam ezt ráadásul támogatni, hogy mivel ugyanazon a kiképzésen mentünk végig, és ugye a NASA kiképzésünk az 1000%-ban ugyanaz, hogy sokkal többet tudtam nyilván ezekről a rendszerekről, felületekről, információ átvitelről, mint a más kollégák. Ezzel tudtam támogatni, hogy kvázi azt az űrhajós szemléletet, hogy akkor most ő mit élhet meg, vagy milyen baja lehet. Ugye. Beszélgettetek ti magánemberként? Amikor nem arról volt szó, hogy figyelj Tibi, akkor most ezt kell csinálnod, ez a folyamat, a kutatásnak ez a része, és nem tudom, hanem tudtatok ti akár egy pár percet is magánemberként úgy kommunikálni, hogy vagy? Volt egy olyan alkalom, amikor vannak ilyen családi konferenciák, és akkor egy ilyen konferencia keretén belül egész hosszan, szerintem a 20 perc helyett, vagy másfél órán keresztül beszélgettünk. Tehát nyilván az ő alvásának a rovására, de volt olyan, hogy egy kicsit közvetlenebbül kaptam tőle információt, de hát én minden napját láttam a kamerán keresztül. Nagyon érdekes volt ezt így megtapasztalni, hogy egyébként én mindent tudok róla, de ő egyébként azt, hogy lent mi történik, azt ő sejtette, tehát ahogy így beszéltünk utólag, ugye volt ez a dokumentum, amit kitaláltunk, hogy ő lehet, hogy nem tudja, hogy amit csinált, az jó-e, vagy nem jó, vagy ez most sikeres, vagy nem sikeres, hogy akkor azt mi lenne, hogyha csinálnánk neki egy ilyet, azt nyilván az én rossz szokásom, hogy megszórtam néhány ilyen bújtatott poénnal, ilyen easter egg-ekkel, kicsit megszórtam, hogy legyen benne egy kis vidámság is. Így ebből nyilvánvalóan tökéletesen tudta, hogy ez tőlem származik, ez a dokumentum. Te voltál az elkövető. De amint megkapta, másnap jött az Axiomtól a hír, hogy kérik, hogy csináljuk, mert nagyon, nagyon örült neki, és közvetlenül kérik, hogy ezt rendszeresen, és lehet, hogy a következő axiomos küldetéseknél javasolják az összes űrügynökségnek, hogy csináljanak ilyen riportokat, hogy mert ez legyen jó, egy ilyen visszajelzés, vagy visszacsatolás, de egy kicsit meg, ha beletted a point, így van, ezt akartam pont megfogalmazni, hogy picit így nem feltétlenül ez a nagyon hivatalos és nagyon szabályok és keretek között meghatározott dolog volt ez. Egyébként volt olyan kutatás, amit mondjuk ti lentről lefújtatok, vagy azt mondtátok, hogy nem fog beleférni, vegyük ki, rövidítsük, hagyjuk ki, nem tudom, bármi, amit így lentről azt éreztetek, hogy nem megy. Olyan volt, ami kutatás nagyon sok részből állt, vagy kísérlet nagyon sok részből állt, és olyan volt, aminél azt mondtuk, hogy most akkor csúszunk időben, akkor a harmadik vagy a negyedik része azt most hagyjuk, és ha lesz rá idő később, és egyébként lett rá idő később szerencsére, mert a visszaérkezés is később történt meg, akkor majd megcsináljuk. Ilyenek voltak, és ezek folyamatos online
hogy akkor most menjünk tovább, ne menjünk tovább, csináljuk, ne csináljuk. Meg volt a főpróba, nevezzük itt csúnyán, de hogy tényleg, tehát, hogy végigcsináltátok Tibivel, teljes erőbedobással, teljes vászélesség, és tényleg, amit az elején is elmondtunk, hogy a közös munkátok gyümölcse ez az egész küldetés, és ez az egész, amin túl vagytok, és neked is egyfajta, én azt gondolom, hogy olyan szempontból főpróba, hogy láttad, hogy Tibi fönt mit csinál végig, mit él át, és mi a feladata. Megtapasztaltad a lenti és a saját dolgaidat, és a dolgaitokat. Tegyük fel, hogy itt ülünk most, és jön egy telefon. Teljesen mindegy, Hunor, NASA, Axiom, SpaceX, teljesen mindegy kitől, és azt mondják, hogy figyelj, megvan rá a pénz, megvan rá a körülmény, megvan rá minden, és van egy órád összepakolni, van egy órád elbúcsúzni a családtól, mert most repülőre kell ülnöd, jönnöd kell, túl vagy a kiképzésen, minden adott, minden körülmény, és most úgy döntöttünk, hogy rajtad a sor, és újra embert, és újra magyar embert küldünk, és újra magyar kutatást küldünk az űrbe, és az most te leszel, és te jössz. Mit mondasz kapásból? Állok elébe. Azonnal. Azt mondom, hogy ha egy fél éves küldetés lenne, akkor természetesen ez azért ennél sokkal nagyobb megfontolást igényel. Ott lehet, hogy már nemet mondanál? Egy hosszabb küldetésre? Mindenképpen át kell gondolni. Az a helyzet, hogy most megtapasztaltam, milyen 3 hónapot külön lenni a fiamtól, lányomtól, a feleségemtől. És ők abban a korszakban vannak, amikor nagyon gyorsan növekednek, nagyon gyorsan változnak, és azért ez egy óriási döntés, hogy fél évet kihagysz az életükből, mert azt soha nem fogod visszakapni. És tehát fél éven elgondolkoznék. Az ilyen 1 hónap alatti időszakokon szerintem az nem is kérdés. Rehabilitálódtál-e, visszatértél-e már a normál nappalok és éjszakák körforgásába? A szervezetedet egyáltalán megviselte, és már sikerült ezt így tényleg rehabilitálni, és most így már azért 3 hét, 4 hétről beszélünk, hogy már lassan így... Most már hosszabb időszak eltelt. Hát az a helyzet, hogy a karanténban sem volt gond ezzel az alvás tologatásával, mert szisztematikusan tologattuk előre. Ugye 3 naponta elvileg 1 órát toltunk előre, ez nem vészes, ez követhető. Esetleg akkor volt egy-egy döccenő, amikor tényleg nagyot ugrottunk a felbocsátás időpontjával és az egész alvási rendszerünkkel, az egy kicsit nehezebb időszak volt, de egyébként nagyon könnyen hozzászokik az ember. Az emberi szervezet fantasztikus, és nagyon jó hozzá tud ehhez a rendszerhez is szokni. Tehát abszolút nem volt megterhelő az, hogy 2:30 bemenjek az Axiomhoz, bent legyek 3-ig, még utána még egy edzés belefér, és úgy menjek haza, mert este 7-kor már rég aludnom kellene. Tehát, hogy ezzel nem volt gond, de hozzá lehet szokni, de vissza is lehet belőle állni. A család élethez való visszaszokás az egy egész más dolog. Tehát fél évet, 7 hónapot, 8 hónapot külön élni a családtól, az sok. A feleségemnek is vissza kell szoknia, hogy újra otthon vagy. Otthon vagyok, viszont fantasztikus. Tehát elképesztően nagy az a szeretet, amit annak ellenére, hogy ilyen sokat voltam távol, nekem ez volt a legnagyobb félelmem őszintén, hogy a gyerekeim hogyan fognak erre reagálni, elszoknak tőlem, távolságtartóak, félősek lesznek, de szerencsére abszolút nem. Úgyhogy ez egy nagyon pozitív. Benne van a pakliban, hogy tervez a Hunor, tervez bárki, és hogy veled tervez. Kaptál-e már erre bármilyen utalást, benne van a levegőben, várható-e és készülsz-e? Magyarországon jelenleg 2 kiképzett űrhajós van, ebből az egyik már repült. Ez tény. A logikus következtetés az, hogy ha lesz következő űrrepülés, akkor az az én repülésem lesz, legalábbis erre utalnak a jelek. Ez így nagyon jó. Az, hogy erre kapunk-e támogatást, kapunk-e lehetőséget. Tényleg az én véleményem az, hogy a Hunor program elképesztően nagy sikert ért el, ahogy látjuk, nem csak tudományos szempontból, hanem tényleg elértünk rengeteg embert, rengeteg fiatalt, tudunk ezzel motiválni, elképesztően jól esik, és eddig csak hittem benne, most pedig már tudom, hogy ez elképesztően megérte, már most. Viszont az is tény, hogy most van kiképzett emberünk, nem csak űrhajósunk, hanem egy teljes részlegünk, aki ért az integráció, a kísérleteknek az űrben való elvégzéséhez. Csapatunk, kommunikációs csapat, pénzügyi csapat, minden jogi csapat, minden rendelkezésre áll. Elképesztően felkészültek vagyunk, tehát ha kapunk lehetőséget, azt most kellene folytatni, minél hamarabb, hogy a tudás megmaradjon. Felszálltunk most egy vonatra, ami tényleg robog a csillagos égig,
és most az a kérdés, hogy ezt tudjuk-e hasznosítani, vagy leszállunk egy következő megállón, és kész. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Nagyon-nagyon sokáig tudnánk még beszélgetni, de már harmadjára szólnak ránk kintről, szóval most már tényleg muszáj abba hagynunk. Nagyon drukkolunk neked, hiszünk és bízunk abban, és szerintem eljön hamarosan, és reméljük minél hamarabb az, amikor arról beszélünk, hogy te szállsz, és te indulsz, és te utazol, úgyhogy drukkolunk és szorítunk. Addig meg nagyon sok kitartás nektek, mert azt gondolom, hogy most jön még egy olyan utókommunikáció, és egy olyan hatalmas dolog mégis munka, amit most is azzal és azáltal, hogy itt vagytok velünk, folytattok, mert nagyon sokan kíváncsiak rátok, és nagyon sokan szeretnétek veletek találkozni. Mi nagyon köszönjük, hogy itt voltál, és Cserényi Gyulával beszélgettünk, magyar tartalékos kutató űrhajóssal. Köszönöm szépen.